Sziasztok! Most 10 feladatot fogunk megoldani sűrűség témakörben. Ezek nagyon egyszerű feladatok lesznek. Behelyettesítés, képletbe behelyettesítésről van szó, egyszerű átváltásokról. Feladatok a Mozaik kiadónak a Fizika 7 Mechanika Hőtan című könyvéből, tankönyvéből van. Évek óta ezt a könyvet használjuk. Logikailag nagyon jól egymásra épülnek a fejezetek, úgyhogy bátran ajánlom mindenkinek, hogy a fizikát ebből a könyvből tanulja. Nézzük is akkor a feladatokat. Ez a könyv 49. és 50. oldalán található. Ez a 10 feladat, és abból 3 ki is van ott dolgozva, és a többi pedig csak fel van adva. A feladatokat érdemes először önállóan megoldani, és utána elakadunk akkor megnézni, vagy ellenőrizni a megoldásunkat, összevetni az enyémmel. Kezdjük akkor a feladat megoldását. Első feladat. Számítsuk ki, mekkora a fenyőfa sűrűsége, ha belőle 2 köbméter 1000 kg tömegű. Hát elsőként kötelező az adatoknak a kiírása. Nézzük akkor, hogy mi van megadva. 2 köbméter, hát az a térfogat. Itt a legnagyobb nehézség a feladatnak a tanulók számára, hogy tudjanak a térfogathoz egy jelet párosítani, hogy mi a mennyiségnek a jele. Hát ez egy nagy V betű, ugye a volumen szóból. Akkor az 2 köbméter. Ugyancsak van itt megadva egy másik adat, 1000 kg, az a tömeggel kapcsolatos, és a tömegnek a jele pedig ugye a massza szóból. Nincs több adat, fenyőfa sűrűséget kérdezi, ezt pedig így a róval fogjuk jelölni, ez a jele. Most a feladatot mindig meg lehet oldani egyenes arányossággal, tehát következtetéssel, vagy pedig ugye képletbehelyettesítéssel. Én most az képletbe behelyettesítést választom. Tudjuk, hogy a sűrűséget úgy lehet kiszámítani, hogy tömeg per térfogat, hiszen ezt határoztuk meg, hogy ez lesz a sűrűség. Behelyettesítünk 1000 kg per 2 köbméter, lehet egyszerűsíteni, tehát ugye 1000-ben a 2 az 500. De nem is kellett, ugye, mert ez egy sima osztás, tehát a tört az ugye osztást jelent. És a mértékegység pedig leolvasható innen, hogy kilogrammot osztottunk köbméterrel, akkor az kilogramm per köbméter lesz. Készen van-e a feladat? Hát majdnem, most már csak szöveges választ kell adnunk, és annyit írunk ide, hogy a fenyőfa sűrűsége 500 kg per köbméter. Ha akarjuk, kétszer alá is húzhatjuk, és akkor így az első feladatot megoldottuk. Második feladat, mekkora a tömege a 10 köbméter űrtartalmú tartályt teljesen megtöltő benzinnek. Megint 2 adat van megadva, az egyik az zárójelbe van elrejtve, írjuk ki akkor az adatokat. Köbméter még mindig a térfogat, tehát 10 köbméter a térfogat, és itt a sűrűség, oda is van írva a jellel együtt, most csak ennyit írok, hogy rho B, és az pedig 700 kg per köbméter. Kell-e valamit átváltanunk? Itt köbméter van, itt is köbméter van, tehát akkor ez teljesen megfelel nekünk majd a számoláshoz, és a tömeget kérdezzük, tehát mekkora a tömege. A tömeget úgy tudjuk kiszámítani, hogy rho szor V. Kis matematika, ugye a rho az M per V volt, ugye tömeg per térfogat, ha mindkét oldalt beszorozzuk térfogattal, most már a hetedikesek tanulnak ugye egyenleteket, egyenletrendezést, akkor a bal oldalt az lesz, hogy rho szor V egyenlő M, és eljutottunk idehez a képlethez. Sűrűséget beírjuk a betű helyére, hogy 700 kg per köbméter szorozva 10 köbméterrel. Itt most ugye szorzunk köbméterrel, meg osztunk, lehet egyszerűsíteni, és 700x10 az 7000 is maradt a kilogramm. Válaszolunk megint a kérdésre, akkor válaszunk, mekkora a tömege a benzinnek. A benzin tömege 7000 kg, és akkor aláhúzhatjuk megint kétszer, és már kész is van a második feladatunk is. Mekkora űrtartalmú tartályban fér el 4350 kg tömegű és 870 kg per köbméter sűrűségű olaj? Adatok kiírása, a tömeg 4350 kg, sűrűsége az olajnak 870 kg per köbméter. Űrtartalom az másképpen térfogat. Átváltani szükséges, hát kilogramm van, úgyhogy minden rendben van. Hogyan lehet kiszámítani a térfogatot? Térfogat az M per rho. Jegyezzük meg, a tömeg az mindig itt a számlálóban van. Megint, ha nagyon szeretnénk, akkor ugye az előbb arra jöttünk már rá, hogy a tömeget úgy lehet kiszámítani, hogy rho szor V. Ugye abból indultunk ki, hogy a rho egyenlő M per V.
És hogyha megint egy kis matematika, ha v-t akarom kiszámítani, az az ismeretlen, de az az x, akkor elosztjuk mindkét oldalt róval, akkor m per rho egyenlő v. Helyettesítsük be az adatokat, 4350 kg-ot el kell osztanunk 870 kg per köbméterre. Ugye a fizikában lehet használni számológépet szerencsére. 10-el tudunk egyszerűsíteni, kilogrammozt a kilogrammal az is el fog tűnni, 1 per 1 per köbméter, majd köbméterbe kapjuk meg az eredményt, és akkor 435-öt kell elosztanunk 87-tel, hát szerencsére ezt azért fejben is el tudjuk végezni, ugye 400-ban a 80 megvan 5-ször, és a 35-ben a 7 is megvan 5-ször, tehát akkor ez 5 köbméter. Válasz, az olaj 5 köbméter űrtartalmú tartályban fér el. A negyedik feladat szövege így szól, egy tartálykocsi térfogata 50 köbméter, a benne lévő 35.500 kg tömegű benzin teljesen megtölti. Számíts ki a benzin sűrűségét. Megint csak megvan adva két adat, térfogat 50 köbméter, a tömeg 35.500 kg, és a sűrűséget kell kiszámítanunk. Mint tudjuk, megint csak a sűrűség az tömeg per térfogat, tehát 35.500 kg per az 50 köbméter. Egyszerűsítsünk 10-zel, ezt pedig számológépben vagy fejben is ugye ki lehet számítani, megint csak ez 710 kg per köbméterre adódik. Válasz, a benzin sűrűsége 710 kg per köbméter. És akkor aláhúzzuk kétszer a végeredményt. 5. feladat, a 92 tonnás jéghegy térfogata, 100 köbméter, mekkora jégsűrűsége? Tonna, ugye az a tömeget jelenti, tehát az M a jele, 92 tonna tével jelöljük. Térfogata köbméter, azaz 100 köbméter. És a sűrűséget kérdezzük. Hát tonnával nem számolunk, ugye kilogramm az alapmértékegységünk, 1000 a váltószám, az 92.000 kg. Sűrűséget pedig úgy tudjuk kiszámítani, csúnya lett ez a rho, egyenlő M per V, tömeg per a térfogat, tehát 92.000 kg per 100 köbméter. Megint csak be kellett helyettesítenünk a betűk helyére. Lehet egyszerűsíteni 100-zal, akkor marad 920 kg per köbméter. Választ adunk, a jég sűrűsége 920 kg per köbméter. 6. feladat úgy szól, hány kilogramm olaj fér egy 25 literes kannába, az olaj sűrűségét pedig megadták, hogy 0,85 g per köbcentiméter, 25 literes a kanna. Hát megint meg kell keresnünk a megadott mennyiségeket, térfogat van megadva, az a liter, igazából ugye űrtartalom, 25 liter a térfogat akkor. Sűrűséget le is írták, az 0,85 g per köbcentiméter, és a kérdés a tömeg lesz, és méghozzá kilogrammba kérdezik. 25 liter, tudjuk, hogy a liter és a köbdeciméter az egy az egyben, a mérőszámuk megegyezik. Tehát 1 liter az 1 köbdeciméter, akkor 25 liter az 25 köbdeciméter. Gram per köbcentink van, itt meg köbdeciméterünk. Váltsuk akkor ezt még köbcentiméterbe. Deciméter és centiméter között van váltószám, ugye 10 köbcenti, és köbdeciméter között akkor 10 a harmadikor, azaz 1000 a váltószám, 3-mal megy odébb a tizedes vessző. Mi pedig kisebbre váltunk, tehát akkor innen 1, 2, 3, akkor az lesz belőle, hogy kap még 3 nullát, a végén 25.000 köbcentiméter. Mennyi a tömeg? Tömeg egyenlő sűrűségszer a térfogat, azaz 0,85 g per
köbcentiméter szorozva 25.000 köbcentiméterrel. Hát ha beütjük számológépbe, akkor az 21.250-re adódik, köbcentiméterrel szorzunk és osztunk, és marad a gram. Azonban ugye itt a feladat kilogramba kéri, itt 1000 a váltószám, és nagyobbra váltunk, akkor 1, 2, 3-mal beljebb jön, tehát az 1-es után kerül a 10-es vessző. Hetedik feladat. A vörösrész sűrűsége 8900 kg per köbméter. Mekkora a tömege egy 0,2 köbméter térfogatú vörösrész tömbnek? Sűrűség van megadva, térfogat van megadva. Kérdés, mekkora a tömege? Sűrűségnek a rho a jele, és akkor írjuk ide, hogy 8900 kg per köbméter. A térfogatnak a jele egy nagy V, 0,2 köbméter. És a kérdés az, hogy a tömeg mekkora. Megint semmi dolgunk nincs, nem kell átváltani, hiszen köbméter és köbméter szerepel mindkét mennyiségnél. Hát akkor a tömeget hogyan tudjuk kiszámítani, ugye a sűrűségnek és a térfogatnak a szorzataként, azaz 8900 kg per köbméter szer 0,2 köbméter. Köbméterrel lehet egyszerűsíteni. 8900 x 0,2 az valamennyi kilogramm, 2 ugye 5 része. Mennyi lesz? Ezt kell akkor a számológépbe beütnünk. Ugye 5-tel úgy is lehetne osztani, hogy 10-zel osztunk, és aztán a végén szorzunk 2-vel. Nézzük akkor, hogy mi lett az eredmény. Tehát akkor az eredményen azt kaptuk, hogy 1780 kilogramm. Tehát válasz. A következő feladat a 8. Mekkora a tömege 20 köbdeciméter térfogatú ollomnak? Megint a térfogat megvan adva nagy V a jele, 20 köbdeciméter, és a sűrűséget adták meg zárójelben, az ólom sűrűségeit 11,34 gram per köbcentiméter, és a tömeget keressük. Az előző feladatokban is igazából nem csak egy dolgot lehet átváltani, át lehetne váltani itt a sűrűséget is, de mindig talán az egyszerűbbet válasszuk. Ugye egy törtes mértékegységet azért nehezebb átváltani. Nézzük akkor. Köbcentiméter, köbdeciméter, hát az nem jó, akkor átváltjuk ezt köbcentiméteré. 10 ugye alapból, a harmadikon akkor 1000 a váltószám, és mivel kisebbre váltunk, szorzunk 1000-rel, azaz 20.000 köbcentiméter. Akkor a tömegünk az sűrűségszer a térfogat, azaz 20.000 köbcentiméter szer 11,34 gram per köbcentiméter. Szorzunk vele, osztunk vele, akkor az esik, és akkor a gramba kapjuk meg az eredményt, a végén akarjuk, még átváltjuk kilogramba is. Hát üssük be a gépünkbe, 20.000 szer 11,34. 226.800 lett. Hát ugye duplázni kellett ezt a 22,68, és még a 4-jel odébb megy a tizedes vessző. Ha kilogrammot akarunk csinálni, akkor 3-mal beljebb visszük, tehát 226,8 kilogramm. Válaszunk. Kilencedik feladat, mekkora a térfogata egy 8100 kg tömegű tömör alumínium hengernek. Megvan adva a tömeg, és megvan adva a sűrűség. Kérdés, hogy mekkora a térfogat. Tehát a tömegünk az 8100 kg, a sűrűség pedig 2,7 g per köbcentiméter. Meg lehetne oldani úgy is a feladatot, hogy a kilogrammot váltom át gramba, akkor még kap 3 nullát, akkor 8.100.000 g lesz, vagy pedig a törtes mennyiséget váltjuk át kilogramm per köbméterre.
Hát itt kell tudni azt, hogy hogyan is van a váltószám. Itt tudjuk azt, hogy 1000 a váltószám érdekes módon. 1 g per köbcentiméter az 1000 kg per köbméter. Ez onnan van, hogy hiába a számláló ugye 1000-szeres, a nevező az millió szoros, és akkor így 1000-rel kell szorozni, hogy ugyanannyit kapjunk. Hát, hogyha ezt 1000-rel megszorozzuk, az 2700 kg per köbméter, és akkor a térfogat pedig V egyenlő M per rho. Hát 8100 kg-ot, ha elosztjuk 2700 kg per köbméterrel, akkor 1 per 1 per köbméter az ugye köbméter, hiszen itt kilogrammal egyszerűsítettünk, lehet ugye 2 nullával 100-al egyszerűsíteni, 81-ben a 27 pedig 3-szor van meg. Az alumínium henger térfogata 3 köbméter, és akkor itt van megoldva a feladat. 10. feladat, mekkora a térfogata 1400 kg olajnak? Aláhúztam már a kilogrammot, és ugye a sűrűség van még megadva. 1400 kg az a tömeg, tehát azt emmel jelöljük, 1400 kg. A sűrűség van megadva, ami pedig 0,85 g per köbcentiméter. Kérdés a térfogat. Na most megint több lehetőségünk van. Kilogrammot gramba váltunk, vagy pedig a gram per köbcentimétert kilogramm per köbméterbe váltjuk át. Hát melyik utat válasszuk? Hát nézzük most azt az utat megint, hogy kilogramm per köbméterbe váltjuk. Tudjuk, hogy itt 1000-szeres lesz a mérőszám, tehát akkor az 850 kg per köbméter. De választhattuk volna azt is, hogy ehelyett azt írjuk, hogy 1.400.000 g, és akkor úgy számolunk. Térfogatot úgy lehet kiszámítani, hogy egy törtként a tömeg van felül, és M per rho, ugye a sűrűség van alul, M az mindig fölül van. Vagy pedig ugye 5 számítjuk ki, akkor a másik kettőt összeszorozzuk. 1400 kg per 850 kg per köbméter, kicsit olvashatatlan ez a kilogramm, de úgyis leegyszerűsítünk vele. 1 per 1 per köbméter az köbméter, és akkor 140-ben a 85. 2/10 jegyre szoktunk fizikában kerekíteni, nekem az jött ki, hogy 1,647 ezred, és utána még valamennyi, akkor 1,65-re fölfelé kerekítünk. Tehát a válaszunk az olaj térfogata 1,65 köbméter, és akkor a feladatot megoldottuk.